Köszöntöm nézőinket, Önök Telen a magazinunkat látják. Eperési Tímea vagyok, mutatom, mivel készültünk. Zárszámadás, óvodák, új szolgáltatások, képviselő testületi ülés. Szentháromság szobor, megáldották a felújított alkotást. Nemzeti összetartozás napja, megemlékeztek a tolnaiak is. Tolnai és Mözsi elszármazottak, alkalom a látogatásra, találkozásra. Apelshofer Ágnes, a város polgármestere adott tájékoztatást a legutóbb megtartott képviselőtestületi ülés fontosabb témáiról. Többek közt pénzügyi szempontból is jól működik a város és az intézmények. Nagyon fontos az, hogy elfogadtuk az önkormányzat tavalyi évi zárszámadását, és mi ezt tudtuk folyamatosan, hiszen nyomon követtük a költségvetés módosításakor, illetve azon túl is a teljesüléseket, de nagy öröm számunkra az, hogy az önkormányzat működése a tavalyi évben is stabil volt, és nagyon-nagyon biztonságosan működött az önkormányzat. Ennek több oka is van. Az állami normatíva az kicsit jobban teljesült a számítottnál, tehát én azt gondolom, én már nagyon régóta benne vagyok ebben a rendszerben, és hogy évről évre folyamatosan nő az állam átadott pénzeszköze, tehát az, amit mi a feladataink ellátására kapunk, az nyilván nem fedezi teljesen a kiadásainkat, de ez folyamatosan növekvő tendenciát mutat, és az adóbevételeink is, tehát a közhatalmi bevételeink is pozitív képet mutatnak, tehát akár az iparűzési adó sokkal magasabb szinten teljesült, mint amire korábban számítottunk. Ennek oka nyilván az is, hogy jól működnek azok a cégek, akik itt vannak a városba, a nagyok is és a kicsik is, és oka nem kell, hogy álságosak legyünk, oka nyilván az infláció is, a tavalyi magas infláció, és egyébként oka az iparűzési adó növekménynek az is, hogy az ezt megelőző években ugye a kisvállalkozások, kis- és középvállalkozások az iparűzési adójukat csak a felét fizették be, és ezt utána számunkra a NAV támogatásként átadta. Tehát, hogy csak azt szeretném mondani, biztonságosan működünk, köszönjük szépen. Újra elindult egy nevelési év. Sajnos csökkenteni kellett egyel az óvodai csoportok létszámát. Elkészültek parkolók, és a jövőben még létrejön ehhez hasonló fejlesztés. 16 óvodai csoport létszámmal működik tovább az óvoda. Természetesen azokon a telephelyeken, amik már jól megszokottak, tehát Mözsön és Tolnán összesen 5 óvodai telephelyen fog a következő tanév megindulni 16 csoportban. Mondtam, több fontos fejlesztés is van ebben az évben, és ebből néhányat szeretnék felsorolni, amik az elmúlt évben, illetve az elmúlt időszakban, az elmúlt hónapokban kerültek átadásra. Ilyen például a Mözsi óvoda előtti parkoló, ami már egy nagyon-nagyon régi tartozása a városnak, de tekintettel arra, hogy egy magyar állami úton fekszik, tehát a Szent István utcának az útja az nem az önkormányzat tulajdonában van, hanem állami út, így mindenféle engedélyeket kellett kérnünk, de végre elkészült a zöldkert óvoda előtti parkoló, és folyamatban van a Pittypang óvoda, illetve a bölcsőde előtti parkoló megépítése. Hát én nagyon bízom abban, hogy ennek a tanévnek, nevezzük tanévnek, bár a bölcsődében nyilván nincs tanév, tehát hogy még a hosszú szünet előtt az óvodába járó szülők igénybe tudják venni a parkolót az óvoda előtt. Ez a Bartók Béla utcában lévő egymás melletti épületről beszélek, és itt jelentős számú parkoló kialakításáról döntöttünk, és már a kivitelezés folyik. Ez tartalmazza a csapadékvíz elvezetést is nyilván, hiszen a mostani időszakban kevesebb szer, de annál nagyobb mennyiségű csapadék esik a városban, és nagyon sok helyen probléma a csapadékvíz elvezetése, és éppen ez miatt döntöttünk például a Táncsics utcának is a csapadékvíz elvezetéséről,
ami még ennek a hónapnak a végén meg fog kezdődni, tehát megvan a kivitelező, és hamarosan kezdődik ez a beruházás is. Régóta várnak az uszodában egy szauna beüzemelésére, végre ez is megvalósult. Már korábban vásároltunk egy szaunát, de aztán az üzemeltető sportközpontok nem találta azt megfelelőnek, úgyhogy most akkor azt a szaunát eladtuk, és vásároltunk egy másikat, és én nagyon bízom abban, hogy akár már ennek a műsornak a nézése után mehetnek szaunázni a tolnai tanúszodába az érdeklődők. És hogy még egy fontos fejlesztést említsek, amiben szintén jelentős összeget biztosított az önkormányzat, az a Dunaparton a kajakház mellett egy vizitúra bérlőpont kialakítása. Ez egy 60 millió forintos beruházás, aminek jelentős részét a Magyar Kajakkenu Szövetség biztosította. Tehát ők 50 millió forintot adtak, mi pedig 10 millió forinttal járultunk hozzá ennek az épületnek a kialakításához. És megáldották a felújított Szent Háromság szobrot. Példás közös összefogás révén szépült meg az alkotás. A szobor homokkőből készült, így időközönként igényli a felújítást. Apelszoffer Ágnes, Tolna polgármestere beszélt a restaurálás előzményeiről. Az volt az ötlet, hogy újra közadakozásból újítsuk fel. Tehát ez egy 200 éves szobor, körülbelül 100 évvel ezelőtt felújították, de hát az idő viszontagságai tönkretették, és úgy döntöttünk, a képviselőtestület egyöntetűen állt az ügy mellé, egy viszonylag nagy összeg járult hozzá a szobor felújításához, és sokszor kétségbeesve, sokszor bizakodva, amikor láttuk, hogy a számlán mennyi pénz van, azért ez nagyon-nagyon sokba kerül egy ilyen szobor felújítása, tehát ez ilyen 15-16 millió forintba került csak a restaurálás. És a pénz az egy dolog egyébként, ami én azt gondolom, hogy óriási dolog az, hogy megint összefogással, közadakozásból tudott ez a szobor megújulni, de hát nyilván a szobrot azt olyanra kell felújítani, amilyen az eredeti volt, és meg kellett találni azt a szakembert, aki ezt meg tudja csinálni, és mindenféle szakhatósági engedélyeket, örökségvédelmi hivatal engedélyének a jóváhagyása is kellett hozzá, tehát az ő engedélyük is kellett hozzá. Hát én azt gondolom, hogy ugyan tavaly novemberben elkészült a szobor restaurálása, de mégiscsak a városnapi rendezvénysorozat egy részeként tartottam fontosnak ennek a szobornak a megáldását. Mert hogy a városnapját is azért tartjuk, hogy legyen minden évben egy nap, amikor ünnepeljük a várost, és azt hiszem, hogy ez az alkalom, ez tényleg nagyon példaértékű, és nagyon bízom abban, mint ahogy a beszédemben is elmondtam, hogy 100-200-500 év múlva lesz Tolna, lesz Tolnán Szent Háromság szobor, és lesznek tolnai emberek, akik majd megint felújítják azokat, amiket most építettünk, vagy az őseink építettek. Én nagyon örülök, hogy ilyen sokan el tudtak jönni az ünnepségre is, de több elszármazott is adományt adott ennek a szobornak a felújításához. Ők nem tudtak erre az alkalomra eljönni, de azt gondolom, hogy nagyon sokan, ha máshogy nem lélekben együtt voltunk ma délután. Nagy tiszteletű érsek atya szóba hozta a Covidot akkor igen, én azt gondolom, hogy hálásak lehetünk nap mint nap azért, hogy túlélünk járványokat. Maga a szobor, az a pestis járvány túlélése után, hogy a járvány után épült, és valóban néhány évvel ezelőtt egy olyan világjárvány volt itt, amiben nagyon sokakat elveszítettünk, de mi itt vagyunk, és nagyon bízom abban, hogy a továbbiakban minden olyan kihívás elé bátran tudunk állni, amelyek akár háborúról, akár betegségről, járványról van szó. Én nagyon szeretném, hogyha az emberi gyarlóságot és a betegséget mindig felülírná a szeretet és az összefogás, és ez a szobor ez éppen ennek a példája. Őseink iránti tiszteletből, szüleim, nagyszüleim emlékére. A tolnai Szentháromság szobrot, mint oly sok helyen az országban, őseink 200 évvel ezelőtt baj elhárító, fogadalmi céllal emelték közadakozásból.
Saramu Mártától származik a kezdeményezés, aki rengeteg időt és energiát fektetett abba, hogy elérkezzenek ehhez a pillanathoz. Nem messze lakom a Szent Háromság szobortól, és szinte naponta láttam, hogy milyen nagyon rossz állapotban van, és megpróbáltam utána nézni a leírásoknak, hogy mikor épült ez a szobor, és hát ez körülbelül 3 éve volt, és akkor láttam, hogy 1823-ban épült, és ugye hamarosan 2023 lesz, és tehát a 200 éves évforduló elközeleg, és méltatlan, hogy ilyen nagyon rossz állapotban van, és utána néztem annak is, hogy őseink közadakozásból építették, és hát úgy gondoltam, hogy megpróbálom én is, és ennek legalkalmasabb formájaként az alapítvány mutatkozott, és így hoztam létre 22-ben egy magánalapítvány, Tolnai Szentháromság szobor felújítása elnevezéssel, és tulajdonképpen ezzel kezdődött meg a szobor felújítása az alapítvány létrehozásával. Add kegyelmedet, hogy aki kezelőtt a szobor előtt, a Szent Háromság egy Istent könyörögve kérik és tisztelik, nyerjenek oltalmat a földön, és örök dicsőséget a mennyben, Krisztus, ami ugunk által. Bábel Balázs, Kalocsa kecskeméti érsek megáldásával és az ünnepi műsorral tekinthető befejezetnek a szobor megújulása. A tolnaiak remélik, hogy sokáig fogja még ékesíteni az alkotás a várost. Most rövid reklám következik, maradjanak velünk! Autója elromlott? Kötelező szervizre van szüksége, vagy csak ellenőriztetni járműve állapotát? Akkor keresse az Antal Service Kft-t, a Bosch Car Service hálózat partnerét. Autóját prémium minőségű Bosch alkatrészekkel javítjuk. Bosch Assistance szolgáltatásunk keretében meghibásodott járművét ingyenesen beszállíthatjuk. Vállalunk továbbá műszaki vizsgáztatást, eredetvizsgát, teljes körű számítógépes diagnosztizálást, gumijavítást, centírozást, benzines befecskendezők javítását, klímafeltöltést és javítást. Új szolgáltatásaink automata váltó olajszerviz professzionális átöblítéssel, üzemanyag és szívórendszer tisztítás, porlasztók bevizsgálása alacsony és magas nyomású rendszerekre. Gyors, precíz ügyintézéssel, helyszíni biztosítás kötéssel nagy szakértelemmel vár mindenkit az Antal Service Kft. Tolnán a Szentesi utcában. Telefon 74-es körzet 540-703. A vasáru akkor Bajai és Fia Kft. Tolna. Finom, durva és horgonyzott lemezek, zárt szelvények, idomacélok, köracélok, varatos és varat nélküli csövek, bordás betonacélok, AD hálók széles választékban. A megvásárolt szálanyagokat a helyszínen méretre vágjuk. Vegye meg nálunk a hegesztéshez szükséges húzalókat, elektródákat. Kínálunk még alumínium létrákat széles választékban. Ha anyagmozgatások gondja, vegye meg nálunk talicskáját. Ne feledje, ha vasáru, akkor Bajai és Fia Vasútvar Tolna. A Volt Patex területén. Telefon 74-es körzet 443-215. Barina József, mesteredző, aranylapát díjas, a tolnai kajakkenu SE szíve lelke. A klub fennállása során a tolnai versenyzők 13 világbajnoki aranyat, 11 Európa bajnoki címet, 68 VB és EB dobogós helyezést szereztek. Emellett rengeteg országos és regionális bajnoki érmet lapátoltak össze. A mesteredzőnél augusztusban gyomor és májrákot diagnosztizáltak az orvosok. Az áprilisi eredmények bíztatóak voltak. Nemrég azonban rosszabbodott az állapota, mentőt kellett hívni hozzá. 67 éves volt.
Megható emlékezést tartottak a hősök terén a tolnaiak a Nemzeti Összetartozás napja alkalmából. Rubányi Anita gyönyörű szavalatával kezdődött az ünnepség. Reményik Sándor, keserű szívvel. Keserű szívvel bizony mondom néktek, ti csonka magyarok. Az ország szíve, Magyarország szíve ma már a végeken dobog. Hangos szóval hiába fogadkoztok, hogy soha s mindörökké. Az ország szíve, Magyarország szíve ott ver, hol Magyarország nincsen többé. Bennünket összekalapált a bánat, ti atomokra hultok itten szét. Egymást farkas foggal tépitek, nektek nem volt a nagy lecke elég. A Nemzeti Összetartozás napja az 1920-as trianoni békeszerződés aláírásának évfordulójára emlékező nemzeti emléknap. Novotné Bán Erzsébet érzelmes szavaival beszélt a múltról, és éreztette annak jelenbeli hatásait. Trianon a magyar érzelemvilág része. Ezt az érzést nem lehet vezényelni. Ha egy nemzetnek fájós sebei vannak, akkor arról megfeledkezni bűn. Fogalmazott Boros Péter volt miniszterelnök 2004-ben. De miért és hogyan keletkeztek ezek a fájós sebek, vagyis Erdély, a Felvidék, a Délvidék, Kárpátalja és Burgenland elvesztése? 104 évvel Trianon után is érzelmektől fűtött indulatok tárgya a nagy háborút lezáró békediktátum. Igen nehéz, higgadtan a történettudomány által feltárt tények, összefüggések alapján válaszolni a miértekre, de én most mégis erre teszek kísérletet. Az osztrák-magyar monarchiával ellenséges nyugati hatalmak az első világháború kezdetén nem rendelkeztek konkrét elképzeléssel Közép-Európa háború utáni sorsát illetően, 1918 tavaszára viszont fordulat következett be az Antant álláspontjában. Felkarolták a monarchia nemzetiségeinek emigráns mozgalmait, és elismerték elszakadási törekvéseiket. Ez a döntés azt vetítette előre, hogy a monarchia nagy területeiből stafírozzák ki az új közép-európai államokat, és teszik őket képessé az önálló állami létre, és a nekik szánt stratégiai szerep eljátszására, azaz a német, valamint a szovjet-orosz területek elszigetelésére. A monarchia megsemmisítésére irányuló törekvéseket erősítette és siettette Habsburg IV. Károly császár különbéke kísérletének kudarca, továbbá a KUK haderőt német irányítás alárendelő egyezmény, ami egy nyomasztó német túlsúly rémképét idézte fel az Antant vezetőiben. Az Antant által hangoztatott nemzeti önrendelkezés elvét a magyarok esetében nem alkalmazzák, azt a hatalmi érdekek felülírják. Ezután már csak egy mozzanat volt hátra. Versailles-ban, a nagy Trianon kastélyban alá kellett írni a békediktátumot. A korabeli politikai elit mérlegelte a lehetőségeket, így az aláírás visszautasítását is, de ennek beláthatatlan következményei lettek volna. Gazdasági összeomlás, ennek nyomán pedig politikai káosz, amelynek végén mégis alá kellett volna írni egy még rosszabb békeszerződést. Aponyi Albert szavai szemléletesen világítják meg azt, hogy a korabeli magyarság hogyan érzett ezzel az elkerülhetetlen tragédiával kapcsolatosan. A békefeltételek lényeges módosítások nélkül elfogadhatatlanok. Mégis, ha Magyarország abba a helyzetbe állítatnék,
hogy választania kellene a béke elfogadása vagy visszautasítása között, úgy tulajdonképpen arra a kérdésre adna választ, helyes-e öngyilkosnak lennie, nehogy megöljék. Az esemény egy szép koszorúzási ceremóniával zárult. Tolnáról és Mözsről elszármazottak számára rendeztek találkozót a Tolna Város Napja rendezvény keretében. Az esemény alkalmat ad arra, hogy az egykori helyiek, akiknek visszahúz a szívük, hazatérjenek korábbi szeretett településeikre. Már az ezredforduló előtt óta hagyomány, hogy találkozót rendeznek Tolnán, olyan korábban Tolnán és Mözsön élő emberek számára, akik életük bizonyos szakaszát itt töltötték, azonban útjuk másfelé vitte őket. 98-ban tulajdonképpen egy testületi határozata megerősítettük azt, hogy szeretnénk, hogyha Tolna városában ez a rendezvény minden évben megrendezésre kerülne, hogy vissza tudjuk hívni azokat, akik elmentek ugyan Tolnáról, tehát életvitelszerűen nem itt laknak, de a szívük még visszahúzza őket, és ezért minden évben, tehát a város napján meghívjuk őket, szeretettel várjuk. Nagyon nagy beszélgetések vannak ilyenkor, igazi tolnai halászlé ebéddel. Tehát én azt hiszem, hogy akik eljönnek, azok egy kicsit ízelítőt kapnak az itt eltöltött gyermekéveikből, vagy talán még felnőtt éveikből is. 9 és 10 óra között van a regisztráció, utána kiállítás, tehát helytörténeti kiállítás van túl a magházban, azt nézik meg, aztán majd az ünnepi testületi ülést követően köszöntjük az elszármazottakat, egy vers is íródott erre az alkalomra, illetve azt levetítjük régi tolnai képeslapokat, majd halászlé ebéd következik a Bajcsi étteremben, 3 órától pedig Rúl Gizellának a kiállítását nézhetik meg azok, akik kíváncsiak rá, és ezt követően mindenki bekapcsolódhat a városi, a Tolnaváros ugye programjaiba, illetve hát nagyon sokan ugye temetőbe mennek rokonokhoz, akiknek még van itt élő rokona. Nem szabad elfelejteni a múltunkat, gyökereinket. Az ilyen találkozók is ezt szolgálják. Bármilyen csatornán folytatható ez az úgymond találkozás, meg ugye itt van már ez a modern technika, hogy a Facebookon keresztül is például volt egy csoport, és itt nagyon sok mindent meg tudunk osztani egymással. Ők is kíváncsiak arra a fejlődésre, ami egy-egy év között ugye eltelt, tehát nem szabad a gyökereket elfelejteni, és ezt ezért adjuk nagyon fontosnak. Berta Zoltán úgy fogalmazott, rendkívül büszkék azokra, akik Tolna hírnevét öregbítették szerte az országban. Néhány példát említsek, Müller Cecília tiszti orvos COVID idején nyújtott igen-igen kemény munkája szolgálta az egész országunkat, nem véletlenül kapott Tolnavárosért kitüntető díjat abban az évben, de említhetném Tóth János operatőrt is, Kossuth díjas operatőrt, városunk egyedüli Kossuth díjasát, aki operatőrként olyan technikákat alkalmazott, amit mind a mai napig a filmgyártásban, a szakmában használnak, és örömmel mondom, bár hát nyilván szomorú a tény, hogy János már nem lehet közöttünk, de mint egy hónappal ezelőtt Hanvai egy része hazatért Tolnára. Hazatért, ezzel is ezt szeretném kifejezni, hogy mindig is szeretettel várjuk haza azokat, akik itt születtek, itt nőttek föl, és mindig is igyekszünk bemutatni nekik a települést, hogy amik nem voltak itthon, addig hogyan tudtuk tovább gyarapítani elődeink, őseinknek a hagyatékát, hozományát. Úgyhogy bízom benne, hogy a jövőben is mindig hazatalálnak, mindig együtt ünnepelhetünk Tolna város napján. Zengőné Schäfer Emma büszke tolnai származására, mindig boldogan tér vissza. Hát én tulajdonképpen azt mondhatnám, hogy Szekszárdon születtem, de ennek semmi jelentősége nincs, mert az én időmben mindenki Szekszárdon született, de én echte tolnai vagyok. Tehát a szüleim, a nagyszüleim, a dédszüleim, ők mind tolnaiak, és én is az vagyok, annak hallom magam. Tulajdonképpen azt mondhatom, hogy 75-ig, 76-ig Tolnán éltem. Tehát itt tanultam, itt végeztem az általános iskolát, aztán itt dolgoztam, és akkor utána a férjhez menés kapcsán kerültem el Tolnáról. Tolnáról egészen Pécsig vezetett az út. Azt mondhatom, hogy az is szép, mert mint fiatal, aztán anyaként, aztán ott is dolgoztam, tehát ott is bekapcsolódtam, de maradtak itteni szálak, de azt mondhatom, az édesanyám itt maradt, a nővérem családja, és hát amikor csak tehettük, akkor hát fogtuk a gyerekeket, csupsz be a kocsiba, jöttünk egy jó halászlére, na természetesen,
ezt nem lehetett kihagyni. Úgyhogy elég gyakran jártunk ide. Aztán ezek édesanyám halálával ezek a kapcsolódási pontok, a kapcsolódás megmaradt, csak a sűrűségek kicsit ritkult. Például ma elcsodálkoztam, hogy itt, hát ez gyönyörű környezet. És rácsodálkoztam, hogy ja, itt ez van, ott az a sportpálya, uszoda, Jézusom, hát ez valami csoda. Lampák Gyula Tolnát elhagyva számos helyet megjárt, nem csak országhatáron belül. Tolnán jártam, általános iskolába, gimnáziumba, és az apám hentes volt. Tolnán a gimnáziummal szembe, ahol jelenleg a Penny Market van, ott neki az üzlete, hentes üzlete volt. És hát ő neki ott egy nagy hibája, kulák lett. Minden meg az következett, hogy mindent elvettek tőle. Külföldön sokat jártam, mert én jól beszélek németül. És majdnem egy évig voltam Pakisztánban, Karacsiban, Kínában, Egyiptom, mindenfelé jártam világon. Jó éreztem magam. Barátaihoz rendszeresen visszalátokat, csak úgy, mint még meg annyi egykori tolnai és mesi. Önök a Tolnatáj Televízió Telena című magazinját látták. Tartsanak velünk legközelebb is. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!